Körülbelül egy 3-4 óra alatt meg is érkeztünk a Nemzeti Parkba, az érkező oldalon a parkolónál. Mindjárt ilyen reggeliző helyek találhatóak, ilyen 1000 forint környékéből itallal, mindennel együtt meg lehet reggelizni. A belépők se drágák, tehát kell a járművek után fizetni ilyen 500 forint körüli belépőt, illetve fejenként körülbelül 300-400 forintot. A Laguna de Montebello Nemzeti Park hatalmas, összesen 59 tó tartozik ide, amiből az 5 nagyobb a legnépszerűbb. Emellett rengeteg erdő is tartozik ez a területhez, amit leginkább kocsival lehet bejárni a tavak közötti távolságok miatt. Persze, akinek több ideje is van, vagy itt kempingezik, túrázik, az gyalogosan vagy biciklivel is be tudja járni. Az egyik fő attrakciónak azok a kis bérelhető tutajok számítanak, amit itt lanchaszként emlegetnek, és kb. 1,5-2 órára lehet őket bérelni. Helyi fiatalok és néhány idősebb férfi pedig nem csak evez, hanem mesél is a térségről, a tavakról és azok kialakulásáról. Az eltérő méretű, mélység és szintavakat gyakorlatilag karstvíz töltötte fel, amik lánykorukban cenoteként kezdték pályafutásukat, és a térség tele van még fel nem tárt karsztbarlangokkal és érdekes sziklafalakkal. Az állatvilág is nagyon változatos, talán a macskafélék, kisebb jaguárok a legérdekesebbek, de a madárpopuláció is jelentős, és van itt szarvas, és rákcsálók is, tavakban pedig találhatók halak, azok környékén pedig békák, siklók és gyíkok. Ez a felsorolás talán nem tűnik olyan érdekesnek Magyarországról nézve, de eddigi tapasztalataim szerint annyira beépült részeken lakik az emberek többsége Mexikóban, hogy egy ilyen változatos állatvilág kimondottan különlegesnek számít. A partir de acá, del otro lado del cerro, está lo que es el lago Pojo, entonces de esta manera tienen acceso, sí, a través de los ríos subterráneos están conectados los lagos, ¿sí? Así es. ¿Y qué distancia hay? Ajá, ¿bucear? ¿A qué? Bucear no está permitido, está prohibido porque al meterse en una caverna no solamente es una, sino que se distribuyen. Bueno, ahorita vamos a llegar a la cocina, vamos a ver una ropa colgando y Ezt a sziklát az alakja miatt gorillának is nevezik, egy ilyen gorilla fejre hasonlít, illetve szembe a partoldalon egy ilyen dinoszaurusz forma is kiviláglik. A tutajos körút során fürdőzésre is van lehetőség ebben a tóban, amit itt láttok, így mi sem hagytuk otthon a fürdőruhát. Ezután a kirándulás egy határmenti faluban folytatódott, ahol a helyi híres kávét és kakaót kóstolhattuk meg, illetve kézműves portékákat néztünk meg egy családi háznál. Az utazásunk egy kicsit szívbe markoló történettel folytatódott. Ha még nem említettem volna, vagy nem emeltem volna ki, ez Mexikó egyik legérintetlenebb és egyben legszegényebb vidéke is. Ahogy kanyarogtunk a hegyi utakon, kisgyerekek csoportjai, 10 évnél fiatalabbak próbáltak megállítani a forgalmat, valamilyen kötelet kihúzva. Ugye egyrészt ez baromi veszélyes, ha valaki nem áll meg, másrészt szívszorító a kis meszitlábas gyerekeket kéregetni látni. Biztos vagyok benne, hogy nem önszántukból vagy a saját ötletüktől vezérelve állnak az út közepén, de erre még később visszatérünk. A Nemzeti Park határokon átnyúló, így a túra végén mutatóban a határt is átléphettük Guatemalába. És mégis hogyan kell ezt elképzelni?
A határ egy szabad 3 kilométeres sávból áll, egészen felfoghatatlan nagyságú területről van szó, ami bizonyos szinten teret ad az illegális határátlépőknek is. Úgyhogy ha valaki már találkozott filmmel a témában, a különböző kartelekről, akkor annak lehet némi elképzelés a térség negatív oldaláról. És hát nem tagadom, hogy volt bennem egy kis izgalom. Nyilván nem a legnépszerűbb turista útvonalon fognak megjelenni a kartellek, de európai számban nézve bizonyos események teljesen kiszámíthatatlanak, így nem túl misztifikálva, de előzetesen még egy ilyen találkozás esetőségét sem tudtam teljesen kizárni. Amint látható, ameddig mi jutottunk, az egy sokak által látogatott turista látványosság. Van egy tó, amit kettészal a határ, illetve kis üzletsor, határtáblák, fényképezkedő pontok találhatóak itt. Itt a helyszínen nincs határellenőrzés, de ha tovább haladtunk volna az egyetlen kijelölt úton, akkor néhány kilométer múlva feltételezem, hogy határőrséggel is találkoztunk volna. A hely kb. 1 órás programot kínál, és mivel elég nagy, hivatalosan 6 hét, a valóságban inkább 8-10 órás út állt előttünk, ezért jó volt kicsit feltöltődni ezzel a határmenti élménnyel. Szóval egy ilyen éjszakai utazás, hogy kicsit kontextusba helyezzem, ugye arról már beszéltem, hogy a Chiapasban főleg az ilyen őslakos kisebb falvakban, kisebb településeken eléggé konzervatívak az emberek, jogot formálnak a saját területükre, ugye ez a jelszó, hogy a nép diktál, a kormány pedig szolgál, úgyhogy vagy párhuzamosan, vagy csak ők maguk kisajátítják, jogot formálnak a saját területükre. Ez olyasmiben is megmutatkozik, hogy ha van egy turista látványosság, akkor van egy hivatalos belépő kapu, ahol befizetjük a belépőt, majd pár száz méter múlva ismét van egy csoport, aki elállja az utat. Én amivel találkoztam, azok ilyen békés úttorlaszok voltak, kifizettük ismét a belépőt, és akkor bemehettünk a különböző turistahelyekre. Ugye azért van némi ellentmondás ebben, hogy az utakat, a turista látványosságokat azt azért az állami pénzekből tartják fönn, és ez a ne szóljatok bele a dolgunkba, de adjatok pénzt, ez tartogat egy ilyen kettősséget, de abszolút meg lehet érteni a helyzetüket, az országnak az egyik legszegényebb régiójáról van szó, úgyhogy mindenki megpróbál a turizmusból megélni, legfiatalabb gyerekektől kezdve az egész család. Na most ezen a területen éjszaka közlekedni egy igazi kaland, igazi kihívás. Az egész ország tele van gyakorlatilag fekvő rendőrökkel, aminek vannak azért pozitív hatásai is, hogyha összehasonlítjuk, nincs szükség annyi jelzőlámpára például, illetve egy településre beérve is ugye lassítja a forgalmat, tehát megvannak az előnyei, viszont nagyon-nagyon sok hátránya is van. Például elkopik a festés, nem szabvány szerint csinálják, tehát van olyan, ahol simán át lehet menni mondjuk 3-asba is, tehát mondjuk egy 40-50-nel, 60-nal is, és van olyan, ahol meg 1-esbe úgy kell átimádkozni rajta az autót, tehát teljesen kiszámíthatatlan ilyen szempontból. Na most a Chiapasi utak, legalábbis ezen a szakaszon, amit megtettünk, ez a 3-400 kilométer, ez egy ilyen erdős, ilyen tanyavilágnak lehetne leginkább mondani. Itt is vannak fekvőrendőrök, teljesen közvilágítás nélkül, tehát úgy képzeljétek el, hogy ezen a 400 kilométeren még egy benzinkút sincs, semmi nincsen, se fényforrás, semmi. Úgyhogy nagyon figyelni kellett a sofőr mellett, fenn voltunk gyakorlatilag egész éjszaka, és segítettük az ő munkáját odafigyelni, hogy hol kell lassítani. Igen, és a fekvőrendőrű sztorihoz még annyit, hogy a chiapasiaknak sikerült megfejelni
azzal, hogy a saját házaik elé is kihúznak így sárból, vagy éppen amiből sikerül építeni egy fekvőrendőr, és akkor oda kitelepülnek gyümölcsöt árulni, meg a kis helyi portékájukat. Nem akarom túl dramatizálni a szituációt, el lehet képzelni, hogy ott az éjszakában döcögött a kis autóbuszunk, így családdal, meg így több emberrel nem volt vészes, de azért úgy egyedül nem biztos, hogy nekivágnék, vagy elég ilyen kaland jellegű lenne a történet. És hát sikeresen megérkeztünk nyilván a helyszínre, amit a város Palenkének hívják, és hát a páromnak a nagymamája hozta is a formáját. Annyit kell tudni az egészről, hogy a Palenk az egy ilyen bált is jelent gyakorlatilag, úgyhogy amikor megérkeztünk, akkor a nagymama az szitkozódott, hogy a sofőr ilyen földutakon zögyködöttetett át minket egész éjjel, tuti vége már a bulinak is, és szegény tényleg azt hitte, hogy valamilyen bálba megyünk majd, nem tudta, hogy ez a helyszín, ez egy nagyon fontos maja központ volt, még hozzá a vallásnak a központja. Viszont erről már majd a következő videóban láthattok felvételeket. Köszönöm, hogy velem voltatok, sziasztok!